Kevés olyan történelmi személyiségünk van, akinek megítélése ennyire ellentmondásos. A 20. század egyik legnehezebb, a két világháború közti időszakának megjelölésére egy egész korszakot neveztek el róla, amikor több ízben is az ország megsemmisülése forgott kockán. Vannak, akik ezt a negyedszázados korszakot Horthy-fasizmusként tartják számon, amelyben a kormányzót nemzetárulónak, antiszemitának, elvetemült fasisztának, háborús bűnösnek, röviden a magyar történelem egyik legsötétebb alakjának állítják be. Mások éppen ellenkezőleg Horthy Miklós érdemeit, a nemzet érdekeinek védelmében kifejtett mindvégig áldozatos szolgálatát, az ország páratlan gyors és eredményes gazdasági és kulturális felemelkedését emelik ki, és a korszak nagy külpolitikai sikereként emlegetik, hogy Magyarország nagyhatalmi jóváhagyással visszatudta szerezni elvesztett területeinek jelentős részét. Horthy Miklós 1868-ban született Kenderesen, a sok évszázados múlttal rendelkező II. Ferdinánd királytól nemesi címet kapott családban. Tanulmányait a Fiumei Tengerészeti Akadémián fejezte be. Kiválóan megtanult olaszul és horvátul, továbbá elsajátította a német, angol és a francia nyelvet is. Kitűnő sportember volt, lovagolt, vitorlázott, teniszezett. Vívásban hadseregbajnoki címet nyert. Gyorsan haladt felfelé a katona ranglétrán. Az első világháború kitörése utáni hadműveletek során megmutatkozott rendkívüli parancsnoki tehetsége. 1917-ben a Novara fedélzetén gyors cirkálói vezetésével feltörte az Antalt által lezárt otrantói szorost. Súlyos sérüléseket szenvedett, amikor visszaúton megütközött egy antalt hajórajjal, de sérülten is hordágyról irányította a csatát, és a Novarát sikerült kimenteni az ütközetből. A háború végén ellentengernagyként a Monarchia hadiflottájának utolsó parancsnoka volt. Kenderesi birtokára vonult vissza. A nagy háború végére Magyarországon a nélkülözések és a veszteségek hatására egyre nőtt az elégedetlenkedés és a háború elleni tiltakozás. A Tisza István utáni kormányok nem tudták a helyzet alakulását kézben tartani, és az 1918. októberében hatalomba került Károly Mihály vezette kormány is teljességgel alkalmatlannak bizonyult, ami katasztrófához, a vörös terrorba és az ország román megszállásához vezetett. Ebben az űrzavaros helyzetben hatalmas szükség mutatkozott egy erőskezű, mindenki által tisztelt és elfogadott, irányításra termett vezetőre, akit Horthy Miklós személyében találtak meg. 1919. júniusában az Antant beleegyezésével Szegeden fővezéri kinevezéssel állt a Nemzeti Hadsereg élére, és november 16-án vonult be Budapestre. Horthy Miklóst 1920. március 1-én Magyarország kormányzójává választották. IV. Károly kétszer is visszatért Magyarországra, de kísérletei sikertelenek voltak. A nemzetgyűlés a magyar történelme folyamán immár harmadszor mondta ki a hazugház tronfosztását. A nemzetre újabb sorsfordító megpróbáltatások vártak. 1920. június 4-én Trianonban alá kellett írnunk a győztes nagyhatalmak által összetákolt békeszerződést.
Az ország elveszítette területének és lakosságának mintegy kétharmadát. Termőföldünk több mint 60%-át, faállományunk közel 90%-át, vasúthálózat 62%-át, a kiépített utak 65%-át, a nyersvas több mint 80%-át, és az ipartelepek csaknem 60%-a került a szomszédos országok birtokába. Eközben jelentős mértékben csökkentették a magyar hadsereg katonai erejét is. Magyarország csaknem belepusztult a veszteségeibe. Elszigetelődött, és eddig nem létező ellenséges szomszédok vették körül. Az ország kilábalási lehetőségeit is alapvetően a trianoni döntések okozta súlyos gazdasági és társadalmi következmények határozták meg, amely a Horthy-korszak politikáját kényszerpályára helyezte. Az újrakezdéshez, a megerősödéshez, a területek visszaszerzéséhez támogató partnerekre volt szükségünk. A franciák Trianon után nyilvánvalóan nem jöttek számításba. Az olaszokkal viszont történelmi jó kapcsolataink voltak. Ciano olasz fasiszta politikus, külügyminiszter Benito Mussolini veje volt, aki 1938-ban már az első bécsi döntés előtt és a tárgyalások alatt is megkülönböztetett rokonszerve viseltetett Magyarország iránt. A Hitler vezette német politika csak részlegesen támogatta a jogos területi igényeinket, ennek fejében viszont zsaroló pozícióból egyre súlyosabb követelésekkel állt elő. Horthy az első pillanattól tartózkodó volt a német kancellárral szemben, de a magyar nemzeti érdekek érvényesítésében szükségünk volt az erősödő Németországra. Horthy rendszeresen és bátran ellenállt Hitler követeléseinek, aki több ízben is szerette volna Magyarországot katonai akcióiba bevonni, de amíg lehetőség volt rá, részünkről elutasításra talált. A 30-as években az angol kapcsolatok fejlesztésének sem voltak komoly lehetőségei. Chamberlain, angol miniszterelnök az 1938-as müncheni egyezmény alárása után hazatérésekor naív módon örök békéről szólott. Winston Churchill viszont már amerikai támogatással jóval keményebben állt el a német agressziónak. A magyarországi 19-es patkánylázadás után nem kerülhetett szóba a Szovjetunióba való szorosabb együttműködés, de a háború végén a kiugrási tervek részeként kénytelenek voltunk tárgyalni a Szovjetunióval is. Ebben a lényegében adott, végtelenül bonyolult nemzetközi helyzetben az ország hajóját a lehető legkisebb veszteség árán kellett igen veszélyes vizeken átvezetni. Elgondolni is szörnyű, mi lett volna, ha akkoriban nem egy hazájának elkötelezett, határozott vezető áll az ország élén, de térjünk vissza a 20-as évek magyarországi helyzetére. Gróf Bethlen Istvánt 1921 nyarán nevezte ki miniszterelnökké. A csonka Magyarország gazdasági társadalmi konszolidációja, Bethlen István miniszterelnöksége és helyettese Klebersberg Kunó vallás- és közoktatásügyi minisztersége idején fokozatosan megvalósult. Külpolitikájával sikerült kitörni a nemzetközi elszigeteltségből. Nagyatádi Szabó István, a kisgazda földművelősügyi miniszter által meghirdetett földreform közel 2 millió embert juttatott földhöz, de a nagybirtokok megmaradhattak. 1920-ban szavazta meg a parlament a Numerus Clausus törvényt, amely szerint a nemzetiségek csak etnikai arányoknak megfelelően nyerhettek felvételt felsőoktatási intézményekbe. Magyarország 1922-ben belépett a Népszövetségbe, ahonnan 1923-ban nagyarányú hitelfelvétellel sikerült talprájtani a gazdaságot. Felállt a Magyar Nemzeti Bank, 1927-ben pedig új értékálló pénzt vezettek be a pengőt. Az 1929-ben kezdődő gazdasági világválság Magyarországra is kiterjedt. Nőtt a munkanélküliek száma. A kisparasztok nagy része és több mint 700 ipari üzem tönkrement. Bethlen István kénytelen volt lemondani, és a kormányzó Károlyi Gyulát nevezte ki miniszterelnökké, aki szigorú takarékosság intézkedéseket vezetett be, de a súlyos gazdasági problémákra ez nem volt megoldás. Horthy 1932-ben Gömbös Gyulát tette meg miniszterelnöknek,
aki Németországgal és Olaszországgal a kapcsolatok erősítésére törekedett, de igyekezett a Bethlen vezette mérsékelte politikusokat kiszorítani. 1936-ban, Gömbös halála után a Darányi Kálmán vezette kormánynak már a különféle nyilas és nemzeti szocialista mozgalmak fenyegetésével is meg kellett birkóznia. 1938-ban, az Anschluss idején a bevonuló német katonákat az osztrákok önfeledt boldogsággal és virágelsővel fogadták. Asztria megszállása a Magyarország az agresszíven terjeszkedő harmadik birodalom közvetlen szomszédjává vált, ami tovább szűkítette az ország lehetőségeit. A Darányi kormányt 1938-ban az Imrédy Béla vezette kormány követte, és a német érdekeknek megfelelően politizált. A szélsőjobb irányába sodródott, ezért Horthy 1939-ben leváltotta. A felső Belveder kastélyban 1938. novemberében kiirdetett Ribbentrop német és Ciano olasz külügyminiszter által meghozott első bécsi döntés számunkra a felvidék egy részének visszaadását jelentette. Teleki kormányzata Horthy teljes egyetértésével a magyar érdekeknek megfelelően középutas a fegyveres semlegesség politikáját követte, hogy a magyar haderő a háború utáni rendezés idejére megmaradhasson. Magyarország ennek megfelelően 1939-ben a II. Világháború kitörésekor megtagadta, hogy a Wehrmacht csapatai Lengyelország felé menet áthaladjanak Magyarországon, sőt nagy számú lengyel menekültet fogadtunk be, illetve engedtünk át Jugoszlávia felé. A brittekkel szemben semlegességi kötelezettséget vállaltunk, illetve a német megszállás esetére ellenállást Jugoszláviával örök barátsági szerződést kötöttünk. A Szovjetunió 1940-ben szövetséget keresett Magyarország a Románia ellenében, Erdélyt ajánlották fel a magyar félnek. Erre azonban nem került sor. Ebben az évben a II. Bécsi döntés részleges revíziót biztosított Magyarország részére, amelyben Észak-Erdélyt Magyarországnak visszajuttatta. Hitlert 1941. márciusában váratlanul érte a belgrádi angol barát katonai puccs. Horthynak írt levelében kilátásba jelezte, hogy ha a honvédség a német csapatokkal együtt részt vesz a Jugoszlávia elleni támadásban, úgy Magyarország a délvidéki területeken kívül az egész Banátot is visszakaphatja. Horthy Miklós kormányzó Horvátország függetlensége kikiáltását úgy értelmezte, hogy azzal felbomlott Jugoszlávia és érvényét vesztette az örök barátsági szerződés. Teleki Pál miniszterelnök összeomlott a lehetséges következmények súlya alatt, és 1941. április 3-án öngyilkos lett. Búcsú levelében Horthyt vádolta a kialakult helyzetért. A magyar királyi honvédség csapatai 1941. április 11-én lépték át a volt magyar-jugoszláv határt, hogy fennhatóságuk alá vonják a Bácskát, a Mura közt és a Baranya háromszöget. Az újvidéki mészárlás a bevonuló hadsereg ellen elkövetett sorozatos partizán támadások miatt következett be, amit a magyar honvédség német barát tisztjeinek parancsára követtek el. Az áldozatok száma 3800 körül volt. Válaszként a jugoszláv partizánok 1944 és 1945 között
illetve az azt követő időszakban 40-50 ezer, egyes források szerint 70-80 ezer ártatlan magyar nemzetiségű személy gyilkoltak meg. Teleki Pál utódja a miniszterelnöki székben Bárdosi László lett. A magyar hadvezetés továbbra is a háborús részvétel minimalizálására törekedett, ezért a Barbarossa terv szerinti 1941. június 22-én induló Szovjetunió elleni támadásban csak jelképes erőkkel az úgynevezett gyors hadtesttel vett részt. A területrevíziók elsődlegessége és a geopolitikai körülmények elkerülhetetlené tették a magyar hadbalépést. Ennek közvetlen oka a kassai bombázás volt. 1941 végére Moszkvánál megtört a német támadás lendülete, mire a magyar vezetés azonnal visszakozni kezdett. Német nyomásra Bárdosi László a kormányzó és a parlament jóváhagyása nélkül december 12-én hadat üzent az Egyesült Államoknak. 1942 elején a második magyar hadsereg Szovjetunió ellen indításba beleegyező és a már nemzetiségi alapon hozott harmadik zsidó törvényt elfogadtató Bárdosit leváltották. Horthy politikai szövetségesét Kálai Miklóst helyezte a miniszterelnöki székbe. A politikai elitet nyomasztotta a kormányzói hely utódlásának kérdése. 1942-ben Horthy a szélsőjobboldal tiltakozása ellenére idősebbik fiát, a népszerű, tehetséges és angol barát Horthy István tette kormányzó helyettessé, aki még ebben az évben máig vitatott körülmények között repülő balesetben hunyt el. A katasztrófát követő vizsgálat után holttestét hazahozták és kenderesen temették el. Özvegyét, gróf Edelsheim Gyulai Ilonát a németek Hitler főhadiszállására szállították, ahol a Führer személyesen szerette volna részvétét nyilvánítani. Miután az özvegy nem kívánt találkozni vele, külön géppel szállították haza. Kálai Miklós miniszterelnökként már nem vonta vissza a németeknek korábban tett felajánlásokat, ezért áprilisban 200 000 katona és 50 000 munkaszolgálatos ment a Doni frontra, ahol 1943 elején katasztrofális vereséget szenvedtünk. Közben az angol száz hatalmakkal már titkos béketárgyalások folytak. A tárgyalásokkal Szentgyörgyi Albertet bízták meg, aki 1943. februárjában érkezett meg Törökországba, de a német hírszerzés már tudomást szerzett erről is. Hitler többször követette Horthytól, hogy váltsa el a miniszterelnökét és szigorítsa a zsidókkal szemben alkalmazott bánásmódot. 1944. március 15-én Hitler tárgyalni hívta Horthyt Klessheimbe, ahol elzárták a külvilágtól. Ez alatt a német csapatok megszállták az átállást tervezgető Magyarországot. Kálait leváltották, utóda Sztójai Dömelet, aki hűségesen kiszolgálta a németeket. Ellenkezése dacára Horthy megmaradt ugyan kormányzónak, de gyakorlatilag az ország élére kinevezett Edmund Wiesenmeyer birodalmi biztos kezébe volt az irányítás. 1944-ig Romániával, Jugoszláviával, Szlovákiával szemben Magyarországon a zsidóságot érintő programokra és atrocitásokra nem került sor. Körülbelül 100 000 zsidó menekült ezekből az országokból Magyarországra. A német megszállás követően 1941. júliusáig 445 000 polgár deportáltak. Az ekkor már általa is ismert auschwitzi jegyzőkönyv hatására Horthy a koronatanás június 26-ai ülésén javasolta a transportok leállítását. A szövetséges országokban egyedülálló cselekedetet hajtott végre, amikor parancsára Koszorús Ferenc vezérkari ezredes vezetésével az első páncélos hadtest 1944. júliusában körülzárta Budapestet, ezzel megakadályozta a zsidók deportálását.
A frontvonal egyre közelebb került az országhoz. Faragó Gábor vezérezredes vezetésével küldöttség utazott Moszkvába, amely október 11-én aláírt egy előzetes fegyverszüneti egyezményt. Ennek értelmében Magyarország az 1937-es határok mögé szorul vissza, vagyis a békéért cserébe valamennyi revízió sikerét fel kell adnia. Október 15-én a kiugrási kísérlet a kormányzói hadparancs beolvasásával kezdődött. Kormányzó úr őfőméltósága, a mai napon a magyar nemzethez a következő szózatot intézte. Amióta a nemzet akarata az ország élére állított, a magyar külpolitikai legfontosabb célkitűzése volt a trianoni békeszerződés igazságtalanságainak legalább részbeni megszüntetése a békés úton elérni kívánt revízió által. Ma már minden józanul gondolkodó előtt kétségtelen, hogy a német birodalom ezt a háborút elvesztette. A hazájuk sorsáért felelős kormányzatok le kell, hogy vonják ennek következményeit. Elhatároztam, hogy a magyar nemzet becsületét megőrzöm a volt szövetségessel szemben is. Ezért közöltem a német birodalom itteni képviselőjével, hogy eddigi ellenfeleinkkel előzetes fegyverszünetet kötünk, s velük szemben minden ellenségeskedést beszüntetünk. Magyarország kormányzójának a magyar nemzethez intézett szózata következőkkel zárul. Minden becsületesen gondolkodó magyar embert pedig felhívok, hogy kövessen a magyarság megmentésének áldozatos útját. A Gestapo pontos információ rendelkezett a készülő kiugrásról, és gyakorlatilag az első perctől fogva kézben tartotta magyarországi eseményeket. Az egész akció elbukott. A proklamáció beolvasása után néhány órával a németek és a nyilas fegyveres osztagok a páncélökkel hadművelet keretében megszállták Budapest stratégiai fontosságú pontjait. A Gestapo elrabolta Horthy fiát, ifja Forty Miklóst, és a Mauthauseni, majd később a dachaui koncentrációs táborba szállították. Ugyanezen a napon délután 4-kor Szálasi Ferenc nyilas vezető már meg is alakította kormányát, melyet úgy ismertettek el Horthyval, hogy elhurcolt fia életével zsarolták meg. Horthyt a sikertelen átállási kísérlet után a németek eltávolították pozíciójából, majd őrizetbe vették, és családjával együtt a németországi Hirschbergbe internálták. Szálasi hatalma kerülésével kezdetét vett a nyilasok 170 napos rémulalma, a budapesti zsidóság üldöztetése, a kimerült ország végső erőforrásának tönkretétele. 1945. márciusában Heinrich Himmler kiadta a parancsot. Mihelyest a szövetségesek megközelítik a kastélyt, Horthyt és családját ki kell végezni. Ezt azonban már nem hajtották végre, mert az őrség időközben elmenekült. Horthy 1945. május 1-én amerikai fogságba került. A háborús bűnösök Nürnbergi perében 1945. szeptember 27-e és december 24-e között hallgatták ki. Döntésükben szerepet játszott 12. Pius pápa közbejárása, és Sztálin azon véleménye is, hogy nem lehet háborús bűnösnek tekinteni valakit, aki fegyverszüneti tárgyalásokat kezdeményez és hivatalosan is bejelenti országa átállását. Sokat nyomott megítélésebb az is, hogy jelentős lépéseket tett a pesti zsidók megmentéséért. A bíróság így végül nem ítélkezett Horthy felett. Élete hátralevő részét hazájától távol kellett leélnie. Szabadulása után egy ideig Bajorországban élt, majd a Salazari Portugáliába költözött Estoril városába. John Flournoy Montgomery, az Egyesült Államok volt budapesti nagykövete, 1949-ben alapítványt hozott létre a család anyagi támogatására, amelyen keresztül több zsidó család is támogatta. Estorilba írta meg emlékiratait, amit 1952. augusztus 20-án fejezett be. Lelkesen fogadta az 1956-os forradalom hírét, ám annak későbbi kudarca az addig jó egészségnek örvendő Horthyt nagyon megviselte. A forradalom leverése után apátiába zuhant, 1957-ben halt meg Estorilban. Végakarata szerint addig nem szállíthatták haza holttestét,
amíg a szovjet csapatok ki nem vonulnak Magyarországon. A család és a kormány egybevágó szándéka szerint nem állami szertartás keretében temették újra 1993-ban Kemeresen. Ki volt tehát Horthy Miklós? Elengedhetetlen szükséges az egészséges nemzetudat kialakításához, hogy a mesterségesen eltorzítottnál pontosan képet kapjunk róla. Ez vezetett engem is arra, hogy ezt a filmet elkészítsem, és elmutassam a bennem kialakult Horthy képet. Fontos szerepe volt azoknak a könyveknek, tanulmányoknak, amelyek a több évtizedes egyoldalú megközelítése szemben a korszak egy reálisabb képét kívánták elérni. Beszélgethettem a kor átélőivel, nálam tapasztaltabb és tájékozottabb emberekkel. A szubjektív történelem, a visszaemlékezések sokszor hitelesebbek a magát objektívnek feltüntető történetírásnál. Nem utolsó sorban említem, hogy szemléletem, világlátásom, gondolataim alakulásában meghatározó szerepe volt néhai nagyapámnak, aki a kormányzó úr kortársa volt. Véleménye mindenkor alapvetően meghatározó volt számomra. Elsősorban neki ajánlom ezt a filmet. Úgy gondolom egyetértetett Herceg Ferencnek Horthy Miklós 75. születésnapjára írt köszöntő gondolataival. Férfiak szívében lak, és az ő tetteikkel szól az emberiség. Az erős népek azok, amelyek fölismerik a providenciális férfi, és cselekvésre készen tömörülnek tőle. A gyönge népek pedig azok, amelyek a vezér kiválasztásánál nem az ország érdekét, hanem egyesek és pártcsoportok érdekét tartják szemben. A gondviselés a világ tudomására adta, hogy a magyar nemzet még nem végezte a történelmi küldetését, még további hadokat és munkát várt tőle. A gondviselés ezt akkor nyilvánította ki érthetően, mivel a Trianon katasztrófa után olyan vezért küldött, aki ki tudta emelni Árpád népét mélységes megaláztatásra. A háború győztesei és a győzelem élősdíjai fölprédálták Szent István örökségét. Lefegyverezték dicsőséges hadseregét, megsemmisítették a nemzet gazdasági életét, és megnyomorították ősi kultúrát.